Hello mindenki! Kérdezhetitek, hogy hol voltam az utóbbi időben? Igen. Szóval van ez a kis alkalmazás, az a neve, hogy TikTok, nem biztos, hogy hallottatok róla, van rajta talán 15-16 ember, egy kis kínai cég csinálta, azzal az indokkal, hogy munka után leülsz és kis ideig nézegetsz ilyen rövid videókat, egyáltalán nem addiktív, egyáltalán nem csesz szét éppen egy generációt, szóval miért is ne reagáljunk ébredt, vicces TikTokokra? Tudom, nagyon egyedik koncept, de hé, csak nyugodtan vágjunk vissza a régi kerékvágásba, és megpróbálom ez alkalommal nem elbaltázni az egészet. Egyébként az összes TikTok ebben a videóban egy másik TikTok compilationből van, link a leírásban, mert én nem vagyok hajlandó regisztrálni erre a szutyok weboldalra. Kivéve, hogyha akarjátok, szóval kommenteljétek, hogy regisztráljak-e TikTokra, vagy nem, aztán máskor leszedek én TikTokokat. Nem akarok ebből egyébként semmilyen rendszert csinálni, de mondom, most csak nyugodjunk le, szívjunk el egy cigit, és nevessünk együtt, oké? Okay? Nem is dohányzom. This is my outfit for today, and if you don't like it, you could leave. Okay, love you! Figyelj, ha te úgy vagy vele, hogy a saját lakásodban te csak egy szál tangába akarsz flangálni, minden jogod megvan hozzá. Akkor is, hogyha meghívsz valaki mást, csak akkor ne lepődj meg, ha senki nem akar majd átmenni hozzád. De ha az én létesítményemben te így viselkedsz, úgy kibaszlak, hogy a lábad nem éri a földet. Bár elnézve a mankókat, nem nehéz nekem ezt összehozni. Yo, I love Africa. Én is szeretem Afrikát, főleg a kajákat ott. Komolyan, az utóbbi időben elkezdtem diétázni, de szerintem átmegyek egy full afrikai diétára, és nagyon hamar le fogok fogyni. Can you speak African? Actually, the general language spoken across Africa is called Afrikanese, and that's what I'm actually speaking to you right now. Szóval, hogyha angolul beszélsz, de bebaszva, akkor amerikaiul beszélsz. Ha el is harapod a nyelvedet, akkor brittül. Ha napszúrást is kapsz, akkor ausztrálul. És hogyha mindezt egy túl sokat tiktokozó fekete nőként teszed, akkor bantu angolul. Egyébként a Google szerint a swahili a legbeszéltebb nyelv Afrikában. Nem a bantu angol. But you can hear it in your language. Pedig én nem hallom, mert az én anyanyelvem nem germán eredetű. This trend is so funny. The fact that you even mentioned the hair horns reminded me about the concept of hair horns, and I'm literally about to cut myself. Horns, and I'm literally about to cut myself. Hair horns. Ó, bocsánat, én valamiért másra gondoltam, nem tudom miért. Mik egyáltalán a hajszarvak? Ja, hogy ez egy ilyen e-girl trend. Az Ace Ventura haj. Amilyen hajam nekem van minden reggel, akkor gondolom én mostantól egy csodálatos és gyönyörű e-girl vagyok. BLM, where are you at? Black Lives Matter is a movement and organization dealing in police brutality and instances of racial injustice, not inner-city gun violence. Hadd javítsalak ki, fiatalember. A BLM egy mozgalom, aminek az a lényege, hogy Patrice Mary Khan Colors Brignácnak minél több pénze legyen. Meg most komolyan? Az a neve a mozgalomnak, hogy Black Lives Matter? Erre nem foglalkoznak azzal, ami úgymond a number one indok, hogy miért halnak meg fekete emberek? Ez most olyan, mintha én csinálnék egy mozgalmat, aminek az lenne a neve, hogy mentsük meg minden gyereket, kivéve, hogyha bántalmazzák a szülei, mert akkor több reklámot tudunk csinálni, és a több reklámból több ember küld nekünk pénzt, aztán valahova kisbetűkkel kiírjuk, hogy ja, egyébként azokkal a kölykökkel pont nem foglalkozunk. Am I the asshole for telling my girlfriend her cultural food is gross and unhealthy? Na, ezt nem olyan egyszerűen megválaszolni, össze kell adni az elnyomási pontokat. Ha te egy hetero férfi vagy, és a barátnődnek sötétebb a bőre, mint a tied, akkor te vagy a seggarc, ilyen egyszerű. De viccet leszámítva, mi köze van egy fajnak ahhoz, hogy egy étel undorító és egészségtelen, vagy nem? Ha az étel számodra undorító, akkor számodra undorító. És hogyha egészségtelen, akkor egészségtelen. Ez... Miért kapjuk föl a vizet ezen? Ha azt mondod, hogy a pacal undorító, kedvet fogok, és egyetértek veled. Még ha apám nem is. Is a liberal ordering coffee. Equal cream, equal sugar, equality. You know he's not wrong.
That's exactly how I order my coffee. 2 cream, 2 sugars, equality. Én meg mézzel preferálom a kávémat, de nem tudom, a többi TikTokhoz képest ez eléggé laza volt. Nem volt különösebben cringy. Ha itt véget ér, akkor szerintem semmi baj nincs vele. Having said that, here's how a conservative orders their coffee. Bazd meg. Excuse me. What is that? You exactly. I guess mostly cream? Ez annyira vicces volt. That's very interesting. But what do we do about the gays? I mean, how do we get rid of them? Ó, igen, a kemény igazság, mert ha meleg vagy, akkor az egész világ ellened van. Én már csak tudom, most elmesélem nektek a tragikus háttértörténetemet. Én világéletemben egy hetero férfi voltam. A tápláléklánc legtetején voltam, csak azért, mert léteztem. Minden kitüntetés, minden álommunka, mindent megkaptam életemben, amit csak akartam. De viszont egyik nap véletlenül megcsúsztam, és hozzáértem egy péniszhez. Ezzel akaratlanul megkaptam minimálisan a homogént. Azóta az életem egyre rosszabb, mindenki utál sehol. Bocsánat, én ezt nem tudom, hogy komolyan. Bocs, hogy ez a videó olyan kis rövid, lapos, meg kaotikus lett, de még próbálom magamat visszarázni ebbe az egészbe. Remélem azért tetszett, és meg tudtalak mosolyogtatni egyszer. Na, ciao.